Mondok neked kapásból 4 indokot is, amiért megéri ilyen borotvára váltanod. Az első indok az a költséghatékonyság, ebben csak magát a fémpengét kell cserélni, emiatt nagyon olcsón fenntartható. A második indok, amiért megéri ilyen borotvára váltanod, az az, hogy bőrkímélőbb, ugyanis ebben csak egy darab penge van, emiatt sokkal kevesebb behatás éri a bőrt. Gondolj csak bele, 4-5 pengével szemben itt csak egy penge fog a bőröddel érintkezni, illetve mivel a pengét könnyedén tudod benne cserélni, ezért nem lesz többé olyan, hogy tompa borotvával kell borotválkoznod. A harmadik indok, amiért megéri ilyen borotvára váltanod, hogy nem termelsz vele műanyag hulladékot, emiatt sokkal környezettudatosabb megoldás. És a negyedik indok pedig, hogy sokkal esztétikusabban néz ki egy ilyen borotva, illetve mivel tömör fém felépítése van, jól esik kézbe venni, és élmény vele a borotválkozás. A hölgyek is minden további nélkül használhatják